Szép napot kívánok, itt a zöldella.blog.hu oldalnak a blog csatornája látható. A mai videóban egy könyvről szeretnék beszélni, illetve egy könyvet szeretnék bemutatni, amit én érdemesnek tartok az elolvasásra, mert a mondandóját, illetve a tartalmát, azt igencsak hasznosnak tartom annak a megértése szempontjából, hogyha jobban szeretnénk érteni, hogy például a nyers evés, a nyers vegán életmód, mi által lehet a legjobb a szervezetünk számára. Ez a könyv pedig Dr. Edward Howell-től az Enzimtáplálkozás című könyv. Ez a Mandala Véda kiadó gondozásában jelent meg, magyarul. Én azóta néztem, és nem elérhető a kiadónak a honlapja, úgyhogy erősen gyanítom, hogy megszűnt. Ezt én is egy antikvár példányt vettem meg. Az eredeti könyv az 1985-ben jelent meg ugye angolul, és magyarul, ha jól emlékszem, 2007-ben fordították le. Nagyon sokszor lehet hallani, hogyha az ember nyers vegán recepteket nézeget, vagy hogyha csak mondjuk magtejet szeretne készíteni, hogy áztatni kell a magokat, hogy kiázzanak belőle az enzimgátló. És eddig ugye én is úgy voltam vele, hogy jó, kiáztatom, valamikor csak mondjuk fél órát áztattam, aztán valamikor lehet, hogy egy egész napot, vagy egy fél napot áztattam, attól függ, hogy ugye, hogy jött ki a napi rutinom. Viszont ennek a könyvnek az elolvasása kapcsán leesett a tantusz, hogy mik is azok az enzimgátlók, és miért is kell pontosan áztatni például a magvakat. A lényeg az, hogy az enzimgátlók, ugye ezek a magokban vannak benne, és ezek akadályozzák meg, hogy a mag a nem ideális körülmények között kicsírázzon. De amint ugye mondjuk egy nedves földbe vagy vízbe jut az adott mag, akkor kiáznak belőle az enzimgátlók, és csírázásnak tud indulni a szóismétlés, megint a mag. Tehát, hogy ezeknek az enzimgátlóknak ugye megvan a feladata a természetben, viszont az étkezésünknél erre oda kell figyelni. Ugyanis, hogy háztatást, hogyha úgy esszük meg a különböző magokat, csonthéjasokat, hogy gabonákat, hogy még bennük van tartalmazzák az enzimgátlókat, a szervezetünknek sokkal nehezebb feldolgozni, hogy a mi szervezetünkben is vannak enzimek, amiket pótolni kell. És ezeknek az enzimeknek sokkal több munkájába kerül, az egész szervezetnek sokkal több munkájába kerül feldolgozni az enzimgátlóval rendelkező tápanyagot, mint azokat, amikben nincsen enzimgátló. És ez is például érdekes, hogy erről se hallunk szinte sehol, hogy belünk születik egy adag enzim, tehát a szervezetünkben is van, ami így élettartam, tehát életünk végéig bennünk van, viszont ezt folyamatosan használjuk el. Howell ezt úgy mondja, hogy ez olyan, mint egy bankszámla. Hogy mindenkinek van a bankszámlája, mondjuk egyszer valaki örököl egy pénzt, vagy mondjuk nem örököl, nyer, az így pozitívabb csengésű. Tehát nyer egy adott összeget, és mindig csak veszi ki a pénzt. És egy idő után ott tart, hogy hoppá, elfogyott a pénz, éhen haltam. Na most körülbelül úgy kell elképzelni a szervezetünkben lévő enzimeket is, hogy az ember az étkezése során, a mai étkezés, hát nem csak a mai, az utóbbi 100-150 évben annyira nem ideális az embereknek az étkezése, itt a nyugat-európai embereknek, illetve ugye Amerikának. És az emberek az emésztés során, az életük folyamán ugye használják el az enzimeiket. És ugye ennek köszönhető például a korai halál, hogyha elfogynak az enzimek, meghal az ember, kész. Ennyi. És lényegében ez a titok, hogy pótolni kell az enzimeket. És ezt kívülről pótolni az enzimeket, ugye csak a táplálékkal tudjuk. Viszont csak olyan táplálékban van enzim, ami élő táplálék, azaz azt jelenti, hogy nem hevítették 47 Celsius fok fölé, mert 47 Celsius fok felett az enzimek elpusztulnak, meghalnak. Tehát most hiába eszik meg az ember egy csőfőt kukoricát, abban a kukoricában nincsenek enzimek. Ergo az emésztés során, illetve a tápanyag felhasználása során a szervezet a saját enzimkészletét használja, ergo az ember
húzhatja le a kis trigulákat az visszamaradt életéből. Tehát ez nagyon-nagyon fontos könyv. Nem tűnik vastagnak, azt hiszem 228 oldal volt. Igen, 228 oldal. De szerintem elég tartalmas, és ahhoz képest, hogy 1985-ben, amikor megjelent az a könyv, amiről a magyar fordítás készült, akkor Hóvel már eléggé idős öreg ember volt. Tehát ő is így az életének, így a kutatásának az összességét szedte össze, és nagyon sok példája a 10-es, 20-as, 30-as évekből származik. Én például nem gondoltam volna, hogy a 20. század első felében ilyenféle kísérletek folytak, hogy az enzimeket vizsgálták, illetve ugye a tápanyagokat. Tehát én ezt például nagyon hasznosnak tartom. És ami nagyon érdekes volt, és nekem például annyira nem tetszett, hogy nagyon sok állatkísérleti példát hoz. Ami nagyon durva, hogy ezeket is így vizsgálták állatokon, és nagyon-nagyon sok élőlény halt meg ezeknek a vizsgálatoknak az elvégzéséhez. És leggyakrabban nem csak természetesen haltak meg. Tehát ez például elég durva volt. Illetve a másik, hogy ugye nagyon sokszor halljuk vegyes táplálkozású emberektől, de hogy a nagymamám is, meg a nagypapám is minden nap ette a kóbászt, a szalonnát, meg mit tudom én, itt a liter számra a tejet. És igen ám, de ugye ők teljesen más környezetben nőttek föl, hát hogy az ő fiatal korukban sokkal több tápanyag volt a földben, tehát ergo fel tudtak tankolni enzimekből, illetve ami a kulcsfontosság, hogy úgy nyers tejet, nyers vajat ettek. És ez nagyon sokat számít, hogy a mai emberek azok mind pasztorizált tejet isznak, pasztorizált vajat esznek. De most én nem azt mondom, hogy egyenek az emberek vajat meg tejtermékeket, mert mindjárt felolvasom, hogy miért is ne. Illetve hogy az egész onnan indul, hogy a talajban is vannak enzimek. Ezeket a talajban levő enzimeket a növények felszívják. A növények beépítik azokat az enzimeket a testükbe, azokat a növényeket megeszik a növényevő állatok, ezáltal a növényekben és a talajban lévő enzim belejut a növényevő állatba, és ugye a növényevő állatot megeszi egy ragadozó, ezáltal a talaj, a növény és a növényevő állat egész enzimkészlete a ragadozó szervezetének az enzimkészletét fogja gazdagítani. Na már most, akkor, amikor monokultúrában termelik a növényeket, nőtrágyázzák, kimerült a talaj, tehát nincsenek benne enzim, így ez nagyon nagy probléma. 1960-as évek és 90-es évek között a növényeknek a vitamin tartalma mintegy 60-70%-kal csökkent, ha jól emlékszem. Ez is 90-nel erre, most nem merek megesküszni. Egy gödöllői egyetemen dolgozó professzornak volt egy hosszú több évtizedes, ugye több mint 30 évi kutatása, tehát nagyon-nagyon durva adatok vannak. És emellett ugye, hogy tápanyagban szegény talajon növesztik a vegyszerezett takarmány növényeket. A vegyszerezett takarmánnyal etetik az eleve beteg és gyógyszerezett állatokat, tehát azok az állatok sem jutnak semmilyen enzimhez. És ugye ezeket a beteg állatokat eszik meg az emberek. És most ehhez a részhez szeretnék egy körülbelül fél oldalt felolvasni a könyvből, hogy ezt Hóvel nagyon-nagyon jól leírja, amit én most az előbb felvezettem. Az enzimhiányos műtrágyák gyengítik a zöldségeket és az egyéb növényi élelmiszereket, és egy rejtett betegség előtti állapotot hoznak létre. Tehát nincs meg egyfajta védettsége ugye a növénynek, hiszen enzimhiányos lesz az enzimhiányos talajban. A mérgező permetek pedig nem a növényeket erősítik, hanem megölik a növény kártevőit, és így módon megakadályozza, hogy a zöldségek, gabonák és gyümölcsök valódi betegséget kapjanak. Minden gazda tudja, hogy a terményei oly gyengécskék, hogy tönkre mennének, ha méreggel nem ölnék meg a kártevőket. És gondoljunk csak bele, hogy ezeket a betegség előtti állapotban lévő élelmiszereket fogyasztjuk el. A haszonállatok is ezt teszik, és a húsukból és a tejtermékekből egyenesen a mi szervezetünkbe jutnak a majdnem kialakult betegségek.
A zöldségek és a takarmány gyenge volta szerepet játszhat meg annyi komoly humán betegség kialakulásában. Tehát szerintem ez a legfőbb tanulsága ennek a könyvnek, és én mindenképpen ajánlom, hogy elolvassák ezt a könyvecskét, hogy megszerezzék, letöltsék, kölcsönkérjék, mert tényleg nagyon sok információ van benne. Én most csak kiszemezgettem azt az egy-két fontos dolgot, ami én nekem megragadt legjobban, ami én legjobban be tudok építeni a gondolkodásmódomba, illetve a tudástáramba. Viszont ezen kívül rengeteg információ van még benne a különböző három fő enzimről, illetve még nagyon sok információ élnek, például azok az enzimek, amik szerepet játszanak a zsír, a szénhidrát, és a keményítőnek a lebontásában, illetve Hóval itt nagyon-nagyon aprólékosan leírja a gyomornak a felépítését, hogy van egy előgyomor, egy táplálékenzimes gyomor, illetve hogy melyik enzim működik, ugye már a nyálban is vannak enzimek, tehát már a nyálban megkezdődik úgymond az emésztés, és a gyomorban is, illetve a belegben is több lépcsőfokban emésztődik meg az enzimeknek hála a táplálék, amit megeszünk. Úgyhogy nagyon-nagyon tartalmas könyv, mondom, én most csak ezt a két dolgot ragadtam ki, amit én legjobban be tudok építeni. Viszont a többinek még nekem is kicsit jobban utána kell nézni, mert számomra is több új dolgok voltak. Úgyhogy én csak azt tudom mondani, hogy akinek fontos az egészsége, illetve a szeretteinek az egészsége, az mindenképp olvassa el ezt a könyvet. Mert nagyon-nagyon hasznos, és tényleg nagyon-nagyon érdemes ezt beszerezni. Remélem tudtam egy kis ötletet adni, illetve kedvet adtam a könyvnek az elolvasásához, és további szép napot kívánok, és ne felejtjük, go vegán!